Bethlen Gábor 1613-1629. Bocskai művének méltó folytatója. Biztosította Erdély függetlenségét és tette virágzó kultúrájú állammá. Célja a 3 részre szakadt Magyarország újraegyesítése. 1613-ban lett erdélyi fejedelem. Belpolitikájában Hunyadi Mátyás óta ő volt a legsikeresebben központosító magyar uralkodó. A magyar huszár nemzetközi hírneve Bethlennel kezdődik, kiváló diplomáciai érzékű, nagyvonalú külpolitikus volt, kezdeményezte és szervezte a Habsburg ellenes európai koalíciókat. 1620-ban Beszterczebányán magyar királlyá választották, de a koronázást elhalasztotta. A szoborportré fennmaradt díszruhájában, baljával fogasára támaszkodva, jobbjában a nikolsburgi béke okmányával ábrázolja a fejedelmet. A dombormű, Szabó István műve, Bethlen szövetséget köt a csehekkel.